Kormányzásért versengő két nagy párt, a Fidesz és a Tisza már jó ideje minden jó ízlés nélkülöző módon folytat kampányt. Az elmúlt napokban éppen a határon túli, elcsatolt területeken élő magyar közösségeket használták fel a politikai haszonszerzésre. A szlovák kormány nemrég Robert Fico miniszterelnök vezetésével, aki egyébként Orbán Viktor közeli szövetségese, elfogadott egy törvényt, amely fél év börtönbüntetéssel sújtja a Benes dekrétumok megkérdőjelezését vagy relativizálását. Ezek a dekrétumok a II. Világháború után kollektív bűnösség alapján fosztották meg alapvető jogaiktól a felvidéki német és magyar őshonos lakosságot. Vagyonukat elkobozták, sokukat kitelepítették. Ennek ellenére a magyar kormány nem tett érdemi lépést az új szlovák törvény ellen. Ugyanezekben a napokban Lázár János miniszter egy interjúban szlováknak nevezte a Tisza párt felvidéki képviselőjelöltjét, ami tovább szította a feszültségeket. Egy szlovák asszonyt kellett elindítani ebben a választókerületben, ilyen rosszul állnak, azért legalább azt kellene, hogy Magyarországon magyarok legyenek a jelöltek. Orbán Viktor szegedi beszédében pedig Temesvárt a Szegedhez legközelebbi román nagyvárosnak nevezte. Mindezekért Magyar Péter pedig élesen támadni kezdte a kormányt több közösségi médiás posztban. Alapvetően ezzel nem lenne probléma, hiszen egy magyar politikusnak kötelessége kiállni a határon túli magyarság jogaiért. Csak hogy Magyar Péter pár hónappal korábban Nagyváradra indulva is román földre való érkezésről beszélt. Hangoskodnak ott kint román földön. Lényegében ugyanolyan módon lerománozva egy történelmileg magyar várost, ami persze jelenleg tényleg Románia fennhatósága alatt áll. Tehát nem is feltétlenül maga a fogalmazás a gond, hiszen mind Nagyvárad, mind Temesvár a mai Románia része, hanem a kettős mérce. Ami neki megengedett, az a másiknak nem. Ugyanígy a Benes dekrétumok ügyét sem a Fidesz, sem a Tisza nem helyezte igazán a középpontba mindaddig, amíg politikai hasznot nem lehetett húzni belőle. Végül újra ott tartunk, hogy a határon túli magyarság a két nagy párt számára ismét elsősorban szavazatokat jelent, nem pedig valódi nemzettársakat, akikért következetesen és elvi alapon kellene kiállni.